A Móra Ferenc Általános Iskola és Egységes Gyógypedagógiai Módszertani Intézményt támogatták az idei Karissza kupával. A 16. alkalommal megrendezett jótékonysági kispályás labdarúgó torna bevételéből, a felajánlásokból egy terápiás és relaxációs szobát alakítottak ki a beteg gyermekek számára. Idén a bejött javaslatok alapján döntött a bizottságunk, a Karissza kupának van egy társadalmi bizottsága, és eldöntöttük a benyújtott javaslatok alapján, hogy a Móra iskolát fogjuk megtámogatni, és eljöttünk az igazgatóasszonyhoz, hogy felmérjük a terepet, hogy miben is tudunk segíteni, és akkor így közösen igazgatóasszony mondta, hogy neki nagyon kellene egy ilyen szoba, látott már az országban különböző pontján hasonló intézményekben egy ilyenfajta készségfejlesztő, illetve relax szobát. Akkor még el sem tudtuk képzelni, hogy ez hogy néz ki, ezért fogtuk a bátorságunkat, és elmentünk Martonvásárba, ahol fogadtak minket, és megnéztünk egy hasonló szobát, és akkor eldöntöttük, hogy akkor megpróbáljuk megvalósítani ezt a célt, és úgy látom, úgy érezzük, és látjuk, hogy ez meg fog valósulni. Ahogy előbb is említettem, igazgatóasszony nagyon mondta, hogy ez nagyon sok pénzbe fog kerülni. Mi mondtuk, hogy megpróbáljuk, és egyből a társadalmi bizottságunk 200 000 forinttal megtámogatta a célt, és ezután ugye elindult a támogatók felkutatása, illetve a Karissza kupának a jótékonysági hatását a végén érezhettük, hiszen több mint 1 millió 500 000 forintra tudtuk felkerekíteni ezt az összeget, melyet több támogató segített, akár a a bevételének a 100%-ából, vagy éppen Csernok Gábor, Dunaújváros megyeváros polgármestere kerekítette föl 1 millió 500 ezer forintra. Úgy tervezzük, ahogy igazgatóasszony is mondta, hogy szeptember 3-ára át akarja adni a gyerekeknek, hiszen ez nekik készült, és a hivatalos átadó az pedig szeptember közepén lesz, tehát a gyerekek valószínű, hogy szeptember elején már használatba fogják tudni venni, de van még egy-két finomság, amit még be kell szerezni, mert ugye akkor látjuk ezeket az eszközöket, hogy mennyire hasznosak, vagy még mit tudunk a kis pénzünkből vásárolni, és így kereken 1 millió 653 ezer forintba fog kerülni ez a szoba, melyet a támogatóknak köszönünk, de szeptember közepén lesz a hivatalos átadó. Nem titok, sőt, nyilvánvaló, hogy már szervezik a következő évi Karissza kupát. Azt már lehet tudni, hogy ki lesz a következő kedvezményezett? Még nem, van egy pár javaslat. Szeptember-októberig tudjuk ezeket várni, úgyhogy nyugodtan azok az intézmény vagy intézményvezetők, akik látják, hogy saját intézményükben vagy éppen olyan helyzetben tudna segíteni a Karissza kupa, azt nyugodtan írják meg nekünk, el fogunk menni, fel fogjuk mérni, és közösen a szövetségen belül az elnökséggel meg fogjuk hozni a megfelelő döntést, és megpróbáljuk támogatni azt az intézményt, amelyik rászorult erre. Hát örömmel mondhatom, hogy a célegyenesben vagyunk. Az utolsó dolgok kerülnek most már fel a falra, a polcokra, és remélhetőleg szeptember 3-ára, mire elkezdődik a tanév, addigra teljesen készen leszünk a munkálatokkal. A terápiás eszközöket, illetve a szobában látható eszközöket igazából minta alapján válogattuk ki, hisz van erre már példa, Magyarországon is van jó néhány intézményben ilyen terápiás szoba, de vannak olyan cégek, akik ezzel foglalkoznak már ilyen szobák összeállításával, és ők is ajánlanak eszközöket. És nyilván a választék az nagy, tehát nekünk igazából a gyerekeink fogyatékossága az, ami igazán meghatározta, hogy mik kerülnek be ebbe a nem igazán nagy szobába. Készülnek már a fejlesztő pedagógusok, hogy hogyan, milyen jellegű foglalkozásokat tartanak az iskola a diákjainak? Hát természetesen, amikor megérkezett egy-egy csomag a fejlesztő eszközökkel, akkor kíváncsian együtt a tanáriba bontottuk fel, hogy mi van benne, és vajon hogy fog ez kinézni, és mire lehet majd használni. Aztán a tovább gondolás is megtörtént, hisz már gyerekekhez párosítják az egyes eszközöket, illetve kizárnak bizonyos eszközöket, hisz tudjuk, hogy például az autistáknak a villogó fények vagy a fényjáték a színekkel, az nem igazán hasznos. Egy relaxációs szoba is lesz, ahol pihenni, kikapcsolódni tudnak a gyerekek az osztályban a zsibongásból, vagy az egyéb tevékenységekből. Hát ahogy végig néztük az eszközöket különböző érzékszervekre, illetve talán mindegyik érzékszervet sikerül majd stimulálnunk tapintófallal,
tehát a taktilis érzékelés fejlesztése, aztán nem látható, de a polcon már akár berakható lenne a CD lejátszó magnóval, amivel a hallást tudjuk stimulálni. Aztán egyéb érzékelés a labdamedencében, aztán megint csak a vizualitás, a fényhenger a sarokban, a fény buborékoszlop, aztán a falra kivetítős képek, aztán az egyensúlyérzékelés, látható volt a csepphinta a terem közepén, vagy éppen a fényfüzér az egyik sarokban, ami ugyancsak a taktilis meg a látásra is nagy hatással van. De én úgy gondolom, hogy általában egy gyerek lesz benne a pedagógussal, illetve hát a maximum én kettőre gondoltam, hogy az, ami kezelhető egy ilyen térben, egy ekkora térben.